Csak egy valaki kaphat idén ajándékot a Mikulástól. Az emberiség kénytelen volt szembenézni a világgazdasági válság talán legmegrázóbb hatásával. A Mikulás, aki az éves ajándékvásárlásait izlandi részvényének jövedelméből fedezte, a gazdasági válság miatt tegnap kénytelen volt csődöt jelenteni. Az újságírók kérdésére szóvivője elmondta, hogy fennmaradó tőkéjéből mindössze egy személy ajándékára telik csupán, akit ő személyesen jelölt ki. Mindenki nagy meglepetésére a Föld 6 milliárd lakosából pont egy honfitársunk lett a szerencsés kiválasztott. A hír hallatán a világ több pontján tömegtüntetések kezdődtek. Chilében a zavargások megszüntetése érdekében könger és vízelőket is bevetettek. A Mikulás krízis a G8-ak találkozóján is felmerült, az ENSZ biztonsági tanácsa napirenden kívüli ülést kezdeményezett az ügyben. A kialakult helyzetre a nemzetközi sajtó is felfigyelt. A sajtótájékoztatón elhangzottak érezhetően megosztották a hazai közvéleményt. Hogy neki? Hogy neki? Hát miért pont neki? Szerintem protekció. Ismeri a Mikulás vagy valami barátját, és biztos ezért ő kapja. Egy embernek! Mi van? Milyen egy embernek? Legyen az a vérunokám, de mondjuk az se igazságos, mert mind a háromnak kellene. Elviselem. Jövőre talán akkor duplán kapunk ajándékot. Ez még visznek is van. Megtudom, hogy elsúgják az ajándékot a fejét, hogy nem megy rá az a Mikulás napka. Milyen egy embernek? Valószínű, hogy nem egy tiszta dolog ez. Maradjunk a részt. A Mikulás választott, és bár döntésének okát továbbra is homály felé, bölcsesség és tapasztalata alapján biztosan állíthatjuk, hogy az ajándék megfelelő helyre került.